Ez nem gyakorlás. Jó, bocsi. Jó van. Csúszik, bazzeg. Jó, meghaltál az elég. Ennyi voltam. Hallod akkor? Az inkább maradjon között. Az jó lesz nekem. Jó lesz nekem. Neked nem csúszik? Aha. Gecó. Ez a Gergőféle izé volt. Apa. Ez is Gergő fajta volt. Minden van. Ezt felrakjuk akkor. Fotó. Bazzeg csinálni kell tökületőt. Ezért van nekem. Az nekem van. Aha. Gecó. Úgy akarok, hogy szabályokat. Nem raktuk ki. Üssön. Ilyen az. Ilyen az. Látszik, hogy ünnepek Peti, bocs után már, ha vagyunk. belemászkál. Nem mászol, nyugodtan fotózol, ne foglalkoztál azzal.